Ez nem tudom, hogy megvan-e írva egyébként, hogy ennyire lemenjen az életpontom, vagy csak... Vagy csak én vagyok ennyire béna. Viszont felugrottunk végre a hajóra, és úgy tűnik, hogy sikerül elmenekülni. De az Inquisitor még él. Neki nem kéne felugrani. Jó. Épp időben becsuktuk az ajtót. És itt vagyunk ezen az űrhajón. Ki tudja, hogy ellenségnél-e vagy barátnál. Valószínűleg ugye barát miért lenne az. Jó, az Inquisitor leesett. Valószínűleg ugye meg nem halt. És elmegyünk gyorsan valahova. Az olyan szempontból jó, hogy akkor megmenekültünk a szeméttelepről, és valószínűleg soha többet nem kell ide visszajönnünk. Jó, kapcsoljuk ki a lézerkardot, és hűljünk le valahova. Gondolom, hogy most elmagyarázzák, hogy ők kicsodák pontosan. Igen, ez a kérdésünk nekünk is. Sir és Gris Dritus. És ugye a Mantis a mi hajónk. Mi pedig ugye Cal Kestis, Jedi lovag. És akkor ugye most elmagyarázza, hogy ez egy Inquisitor volt, aki Jedikre vadászik, és ugye addig nem fog megállni, amíg minket ki nem nyírt. Ők pedig ugye úgy találtak ránk, hogy nyomkövetőt tettek a... Vagyis nem, csak követték ugye az adásait a birodalomnak, és akkor ugye így hallották, hogy Inquisitorok jönnek erre a bolygóra, úgyhogy ők is idejöttek, és... Reménykedtek benne, hogy meg tudnak menteni egy Jedit, és végül is sikerült is nekik. És ez viszont nem csak a túlélésről szól, hanem nekünk kéne újraépíteni a Jedi rendet. Vagyis nekik. És most tudtuk meg, hogy a Jedi tanácsnak vége, és ők meghaltak. Érdekes, hogy ez neki újdonság, azt hittem, hogy erről tudott. Boganóra, vagy Baganóra, vagy hova megyünk? Nem láttam pontosan. És akkor addig relaxálunk. Gondolom, hogy nem lesz sokáig nyugi ebben a játékban. Viszont lehet, hogy rá tudunk nézni a lézerkardunkra egy kicsit, hogy hogy néz ki pontosan. Na most ez micsoda? Kell, figyelj! Beszéltünk alvás közben. Jó, és itt vagyunk az űrhajón. Na. És akkor itt van a kis asztalunk, ahol lehet egy kicsit foglalkozni a lézerkarddal, viszont ezt most ahogy nézem, még nem oldottam föl talán. Mert hogy... Itt még nem enged hozzá ide. Jó, akkor ez még egyelőre nem nekünk van itt. Aha. Hát jó, eddig sok képességünk nincsen, konkrétan tudjuk a kezünket használni, és akkor így lassítani embereket, plusz tudunk támadni, és így nagyjából ennyi. Le tudok ülni zenélni? Vagy az most micsoda? Úgy tűnik. Na, mit játszunk? Ja, na. Ő írta azt a zenét évekkel ezelőtt.
Aha, tehát megérintünk egy tárgyat, és akkor ugye érezzük a történelmét, és tudjuk, hogy milyen zenét játszottak például ezen a hangszeren. És ő is egy Jedi volt. Ez hogy lehet? És ismerte a mesterünket. Something happened to me during the purge. I survived, but my connection to the force is damaged. Aha, tehát túléltük a... Hát igazából a 66-os parancsot, viszont az erőnk az egy kicsit legyengült. De azt mondta, hogy az a lényeg, hogy túléltük. Ugye ez, hogy legyengült az erőnk, ez azt jelenti, hogy kb. Amit az előbb is néztem, hogy a képességeink között kb. Nincsen semmi. Le tudunk lassítani embereket, és így nagyjából ez... Ez maradt meg nekünk, úgyhogy ezt szépen lassan vissza kell szerezzük. Viszont meg is értünk erre a bolygóra. Bogano. Itt mi lesz pontosan? Jaj, ez egy aranyos bolygó. Ezt szeretem nagyon. Így emlékezetből. És az ott pedig a háttérben egy Jedi templom. És nem tud róla a birodalom. Ez benne a legjobb. Viszont nem csak bujkálni fogunk. Ja, igen, most ugye... Viszont ugye szükség van egy Jedire, hogy bejussunk abba a templomba vagy széfbe. Ami nem tudom pontosan, hogy miért van rá szükségünk, hogy bejussunk oda, de mindegy, az az a lényeg, hogy nekünk kell oda bejutni, mert kell hozzá egy Jedi. Viszont előtte van valaki, akivel találkozni kéne. Ki ez a valaki pontosan? Itt vannak ilyen kis nagyszínű macskák. Nem hiszem, hogy erre gondol. Gondolom ez elfut, hogyha... Aha. Szereztünk egy skill pontot. Hogy ez pontosan mire jó nekünk azt... Hát nem tudom, nem emlékszem rá az a helyzet. Itt fel tudok jönni a hajóra is. És tudok sétálgatni kicsit. Meg tudom vizsgálni például ezt a... You know, the faster you do your thing, the faster this is all... Jó, igen, persze. Most le lettünk cseszve, hogy miért a hajón vagyok, amikor feladatom is van, úgyhogy akkor inkább megyek is, és csinálom ezt. Itt meditálunk egyet, és van egy skill pontom, amit az előbb... Na igen, ez checkpointnak is megfelel egyébként. És akkor ugye most itt elmagyarázza nekünk a játék, hogy itt van ez a skill fa, és skill pontokat lehet folyamatosan szerezni, és akkor ugye így szépen lassan tudok mindenféle képességeket feloldani, ahogy szerzem a skill pontokat. Azt pedig ugye nyilván ilyen sebzésért, meg ilyesmikért kapunk, mármint magát a skill pontot. Viszont sorba kell haladni, úgyhogy most a következő az ez, vagy ez. Ugye itt három irány van. Az egyik az ilyen erőre vonatkozik. Ja, és akkor igen, itt lesz az Y-os képességünk. A másik pedig ugye, hogy több életünk legyen. Jó. Most szerintem innen elmehetünk. Miért ilyen mérgesen keltünk fel a meditálásba? Ja, és itt van BD-1. Hey, BD-1. I'm Cal. Yeah, I'm okay. Ja, és akkor ugye Jediként természetesen beszéljük a droidoknak a nyelvét, úgyhogy rögtön tudtuk, hogy ő csak bemutatkozott nekünk, és BD-ben. És akkor most megkért minket, hogy kövessük. Ezen pedig ugyanúgy tudunk mászni, mint az előbb a rácson. És akkor van is egy ilyen kis térképünk, méghozzá egy hologram térkép.
És ugye egyelőre ennyit oldottunk fel belőle. Itt van a hajó, és akkor idáig jutottunk el most, és oda kéne elmenni a messzire, a távolságba. Mi? Ja, na és akkor most először meg kell tanulnom, hogy hogy kell pontosan kezelni, de most ennyi megvolt. Tudok zoomolni, befelé és kifelé, tudok mozogni és forogni. Nagyjából ezek a képességeim. Jó, akkor most... Jó, na végre beengedi zárni a holomapet. És két irányba tudunk menni, vagy erre, vagy arra, viszont BD van, ahogy nézem, arra néz, úgyhogy akkor erre fogok én is jönni. Itt mik ezek az élőlények pontosan? Nem tűnnek annyira barátságosnak. Ja, itt van BD van, jó. Ebbe viszont csak belépek és elmentem gyorsan, és lépek is ki. Ja, és ugye tudok pihenni is, úgymond, ami feltölti az életemet. Jó, ez az ajtó be van zárva, úgyhogy ezt nem tudom kinyitni. Akkor viszont itt jövünk erre felé. Viszont ezek... Hát ezek ránk fognak itt támadni. Úgyhogy ott ki kell nyírnem sajnos. És akkor látjátok, fölül töltődik is már a pontunk, ami majd ugye a skill pontokhoz fog vezetni. Au! És akkor ezt gyorsan lelassítjuk. Na, ez itt micsoda? Ó, valami történt a lábával. Az vajon most lett, vagy eddig is ilyen volt? Jó, viszont megjavítjuk most. Segítünk neki egy kicsit. Itt szerencsére ez pont valamilyen kis műhely. És ugye mivel mi pedig nemrég még egy bontóban voltunk, ezért van egy csomó ilyen szerszámunk, például ez a hegesztő cucc. Úgyhogy nem volt olyan sok idő nekünk ezt megjavítani. És valamit megint mutat nekünk. Ja nem, mégsem. Csak megköszönte. És akkor először ugye ki kell menni, de hát ezt pontosan tudjuk, hogy hol jöjjünk ki. Itt. Viszont BD van ugye ott ment ki. Ja, igen, jó. Befértem ide. És akkor itt pedig tudok világítani. Azt hittem, hogy rögtön le tudok hátrafelé is ugrani. De nem. De mindegy, ez a lényeg, hogy ide jöttünk. És akkor itt pedig van valami megint csak. Ezt elvágjuk. Áú! Ez fájt egy kicsit. Persze, hogy jól vagyok. Végül is csak megrázott az áram. Ja, tud minket healálni. Na, fel is akar mászni ránk. Ez lehet még jobb is, mert nem kell követni, csak simán itt lesz a hátunkon. Viszont legalább most már ezt az elektromos cuccot elvágtam. És akkor itt van most már BD van a hátunkon, és tud adni ilyen kis steameket. Ott látszik egyébként az életünk mellett, hogy 2 darab ilyen kis steam van most nála. Úgyhogy annyit tudok kérni tőle. Na, vágd már el. Ja, elvágtam, jó. Na és akkor most ez egy ilyen kis shortcut, mert bármikor, hogyha leesünk oda, akkor látjátok, fel tudunk mászni a kötélen. Na most mégiscsak leesett BD-ben. Igazából gondolom, hogy csak azért, hogy mutassa nekünk az útvonalat. Nem tudok arra felé menni, úgyhogy egy másik utat kell keressünk, úgyhogy egy másik utat fogunk keresni, és akkor most ugye kiírt mindent most már a játék végre. És itt van a teljes térképünk, kb. Na. Akkor viszont erre jövünk lefelé. Jó, viszont erre a cuccra itt rá is kéne ugorjak valahogy, igen, így. Ja, azt hittem, hogy ez rögtön meg fog halni, nem baj. Meghalt végül is, az a lényeg. Na, itt van valami cucc. És ugye, ahogy már az előbb megbeszéltük ott annál a hangszernél is, meg tudjuk érezni. Igen, meg tudjuk érezni a cuccoknak a történetét.
És ez egy olyan eszköz volt, amit arra akartak használni, hogy betörjenek a szévbe. De most mi van itt? Nem tudok valamire tovább csúszni. Ja, de itt igen. Az ott ugye fölfelé van, úgyhogy ott nem tudok menni. Viszont itt lefelé így igen. És arra pedig ott megint rá kéne esni, gondolom. Jó. Ki is nyírtuk rögtön. Hoppá! Ez ott valami nagyobb cucc. Ezt nem biztos, hogy szembe kéne álljak vele. Egy kicsit barátságtalanabbnak tűnik, és egy kicsit nagyobbnak. Hopp, ez elbújt ide a föld alá. Hát ez meg... És mi az a nagy cucc? Hoppá! Ez egy kicsit erősebbnek tűnik. Á! Ez ki fog nyírni? Adj el ilyen kis steamet. Á! Ez teljesen ki fog nyírni engem. Jó, ennyi volt a steamekből. Lehet, hogy ezt inkább csak így meg kéne menni tőle. Hát ez kb. Ennyi volt az életemnek. Nagyon-nagyon nem vagyok jó. Jó, na akkor viszont a checkpointtal kezdünk újra. Akkor erről ennyit. És akkor ott van az a cucc, amit hát nem lenne jó, hogyha ez így rám támadna. Ja, de ez viszont ott el van foglalva, aha. És akkor lehet így is jobb, hogyha nem is küzdök meg vele, csak itt felmászok. Ez egy kicsit túl erős ellenfél még számomra. És akkor itt a következő checkpoint. Itt az lehet, hogy megint egy olyan részhez vezet, ahol már volt. Hoppá, nem kéne leesni. Hogy tudok itt feljutni? Ja, itt. Jó. És akkor ez itt micsoda? Itt valamit látunk. A falban érzünk valamit. Aha, ez a falon futás. Most ugye volt ez a képesség ezeknek a cuccoknak, hogy itt a falon tudnak futni. És akkor nekem is ezt kéne utánoznom, gondolom. Pontosan. Ó, és akkor most ez egy ilyen kis visszatekintés a múltba, amikor még ezt a mesterünk tanította, ugye, ahogy már mutatta a játék, vagy beszélték, ugye elveszítettük a képességeinket még. Nem tudom egyébként pontosan, hogy minek köszönhetően, de hogy így elfelejtettük igazából, hogy miket tudunk csinálni, és emlékeznünk kell rá. Hoppá! És akkor most valahogy fel kell jutnunk oda, ezzel a falonfutással. Itt most ugye fel tudok mászni, csak úgy simán. Ez eddig is volt. És akkor most itt ez a fal. És itt a következő. Oké, és akkor itt ugye mutatják is ezek a falonfutó cuccok, hogy itt kéne jöjjek. Ezen gyorsan végigjövünk itt. És ennyi. És akkor ez pedig már itt a templom, ugye? Kb. Viszont ezen nem fog tudni felfutni ezen a sáros cuccon, mi? Ja, versenyezni kell ezzel a droiddal. Viszont ideig tudok jönni. Ja, de, na. Azt hittem, hogy nem fogok tudni itt felfutni ezen a cuccon. Viszont itt gyorsan megint csak meditálunk egyet. Jó sokat meditálok egyébként, de... Láttuk az előbb is, hogy van is ennek értelme, hogy ilyen gyakran tesz checkpointot a játék. Jó, és akkor interaktálunk ezzel. Hát ez valami jó sötét lyuk, viszont le tudunk ide menni. És akkor bejutottunk kb. A Jedi templom belsejébe. És itt találtunk is valami szkennelhetőt, akkor be is szkenneljük. Hopp. Akkor elértük így a széfet. Aha, viszont BD van, valami beszkennelt, és akkor így... Ez gondolom valami Jedi mester lehet. Igen,
Ino Cordova, mester. Na, és akkor a Jedi rend sorsa a mi kezünkben van. Vault is a sacred temple built by a vanished civilization known as the Zepho. A Zepho építette ezt a templomot, és a vision of doom I have placed inside this vault a Jedi holocron. Ha, és akkor van itt egy Jedi holocron. A list of the names and locations of young force sensitives throughout the galaxy. Ahead you will find the inner chamber of the vault, but also another test. És akkor ebben a holokromban egy csomó ilyen Jedi léleknek a neve és a pontos pozíciója benne van így a galaxisban, úgyhogy ezt jó lenne megtalálni, és akkor ugye ezzel együtt lenne esélyünk újraépíteni a Jedi rendet. És a droidban van minden, ami ahhoz kell, hogy sikeresek legyünk ebben a küldetésben. És akkor először a Zephónak a szülő bolygójára kell gondolom eljutni. Ugye akkor most lehet, hogy visszamegyünk a hajóhoz és oda megyünk. Előfordulhat. I've been alone for a while now, without any purpose, just hiding. There's no way to live, not for a Jedi or a droid. Maybe Seer was right. Maybe we're done hiding. Hey. You want to meet some friends of mine. Aha, és akkor most a droidot is elviszik a barátainkhoz, ugye? Hát vagy nem tudom mennyire barátaink, egyébként érdekes, hogy nemrég ismertik meg őket. És akkor most az EFO, na a bolygót is így hívják, nem csak a népet ezek szerint. Oda kell eljutni, itt vissza is mászunk ugye ezen a kis lyukon. És végig kell nézni akkor azt a bolygót, viszont először vissza kéne jutni itt a hajóhoz. Itt pedig gondolom lecsúszunk. Jó kis csúsz, de. Nem tudom, hogy mennyire lesz itt nehéz visszajutni egyébként a hajóhoz. Eljutni ugye nem volt egyszerű, viszont ezzel a cuccal megint csak nem szeretném megküzdeni annyira, úgyhogy inkább elfutok előle. Ez egy kicsit még erősebbnek tűnik nálam.